Dél-Ázsia népei évszázadokon keresztül használtak egy gyümölcsöt, amely annyira figyelemre méltó volt, hogy annak a mennyei gyümölcs nevet adták. Az évszázadok során a geket táplálkozásra és a hagyományos ünnepségek megszentelésére használták. Ma a Pharmanex a modern tudományt egyesítette a legkiemelkedőbb ősi bölcsességgel, hogy az egészséges életmód 21. századi ünnepléseként létrehozza napjaink italát, a G3-at. A G3 tápanyagokban gazdag keverék, amely geket és másik 3, az egészségre nézve jelentős előnyöket kínáló gyümölcslevet tartalmaz. A G3 a sejtek szintjén fiatalítja meg a testet, védelmezi a DNS-t a szabadgyökök okozta károsodás ellen és támogatja az immunrendszert. Ennek a csodálatos szupergyümölcsnek a története Dél-Ázsia zöldellő tájain kezdődött. Dél-Ázsia változatos domborzatú vidék. Több ezer év történelme fonódik össze ezzel a pazartájjal. A kultúra és hagyomány gazdag szövedéke fejlődött ki az egzotikus és burjánzó növény- és állatvilágból. Ennek a paradicsomnak valamennyi gyümölcse és zöldsége közül a gek-gyümölcs nagy megbecsülésnek örvendett évszázadokon keresztül, és napjainkban újra felfedezték. A gek Dél-Ázsiában mindenütt megterem, és a késő őszi és téli hónapok során érik be, abban az időszakban, amikor a többi gyümölcs és zöldség már nem terem. Amikor a gyümölcs beérik, sűrű, vastag védőréteget alakít ki, amely megvédi attól, hogy gyorsan romlásnak induljon a meleg éghajlaton, és megóvja a belül rejlő jótékony hatású tápanyagokat. Hagyományosan a geket a gyermekek növekedésének serkentésére, a farkasvakság kezelésére, illetve sebekre, fertőzésekre és égésekre alkalmazva a sebek varrosodásának és a bőr növekedésének elősegítésére használják. Azonban egészen a közelmúltig a gek figyelemre méltó táplálkozási előnyeit nem ismerték, illetve nem értették jól. Egy vietnámi születésű tudós, Le Thuy Vong munkájának köszönhetően fény derült a gek-gyümölcs táplálkozással kapcsolatos figyelemre méltó tulajdonságaira. Egy úttörő jelentőségű tanulmányban, amelyet szülőföldjén a súlyos A-vitamin hiányban szenvedő gyermekek problémájának szentelt, dr. Wong bebizonyította, hogy a gek csaknem 10-szer több béta-karotin tartalmaz, mint a sárgarépa, és bámulatos módon 70-szer több likopent, mint a paradicsom. Mivel az összes gyümölcs közül az egyik legmagasabb olajtartalommal rendelkezik, a gek gazdag lipidtartalma a legfontosabb karotinoidok nagyobb mértékű felszívódását teszi lehetővé az emberi testben, mint bármely más gyümölcs. Gek gyümölcsből készült termék napi fogyasztásával a vietnámi gyermekeknél a béta-karotin a szervezetbe való beépülése jelentős mértékben növekedett. A Pharmanex széleskörű kutatást folytatott ennek az egyedülálló receptnek a kifejlesztéséhez, amely a geket 3 más igazoltan kivételes táplálkozási értékeket mutató szupergyümölccsel elegyíti, a cili gyümölccsel, a szibériai ananásszal és a kínai líciummal. 3 éven keresztül mindhárom Pharmanex laboratóriumból kutatók járták be a földet és keresték a legnagyobb tápértékű szupergyümölcsöt. Ez alatt különböző gyümölcsök százainak értékeltük ki az antioxidáns tartalmát és más egészségügyi előnyeit. Majd a biofotonikus letapogató segítségével bizonyosodtunk meg arról, hogy ugyanezeket az antioxidánsokat az emberi test hasznosítja és beépíti-e. A gek gyümölcs mellett csak ez a 3 gyümölcs elégítette ki szigorú feltételeinket. Kína Guizhou tartományában a nyugati hegyvidék magasan fekvő részein nő a vad cili gyümölcs. Az elmúlt évszázadban a rózsák családjának ezt a vadtagját úgy nemesítették, hogy fokozzák sajátos képességét az ember életének meghosszabbítására, a szív- és keringési rendszer védelmére és az öregedési folyamat elleni küzdelemre. A cili gyümölcs a C-vitamin tartalom királya. 60-szor több természetes C-vitamint tartalmaz, mint a narancs, és ezen kívül bővelkedik más vitaminokban és antioxidánsokban is.
2000 éven át az ősi európai és ázsiai kultúrák a csodálatos szibériai ananászt használták a máj kezelésére, a gyomorpanaszok enyhítésére, a látás javítására és az immunrendszer erősítésére. A görög mitológiában a szárnyasló, a Pegazus ezt a gyümölcsöt fogyasztotta figyelemre méltó kedvező hatásai miatt. Nem csoda, hiszen ez a kis gyümölcs több mint 190 különböző bioaktív vegyületet tartalmaz. Ez a hagyományos kínai orvoslásban több mint 2 évezreden át az élet meghosszabbítására, a látás javítására és az egészséges immunrendszer elősegítésére használt kis piros bogyó a lícium antioxidánsok széles választékát tartalmazza, és a zeaxantinnak egy a szemegészsége szempontjából különösen kritikus jelentőségű hatékony karotinoidoknak a létező leggazdagabb forrása. Ezeknek az szupergyümölcsöknek a kombinációja alkotja az antioxidánsokban és tápanyagokban ismereteink szerint leggazdagabb italt. Csak ez a 3 gyümölcs képes arra, hogy megfiatalítsa sejtjeinket, megerősítse antioxidáns védőhálunkat, és hogy katalizátorként szolgáljon az emberi test saját antioxidáns enzim termeléséhez. Hozzá kell tennünk, hogy egy nemrég készült klinikai tanulmány szerint a G3 átlagosan 9000 ponttal javította a szkenner eredményeket. Létrehoztam valamit, amit mindenki, akinek eddig bemutattam, szeret. Több energiában a szkenner pontszámaim drámai mértékben növekedtek. Mióta G3-at fogyasztok, mindenféle nagyszerű dolgot vettem észre. Például nem használom annyit a szemüvegemet. Azt a kisboltokban kapható olvasószemüveget használom az apró betűk olvasásához. Észrevettem, hogy ha a szöveget kicsit távolabb tartom, tisztán el tudom olvasni, akár csak néhány évvel ezelőtt, és ez nagyszerű. A feleségem más termékeket is kipróbált, és tudja, azok szörnyűek voltak. Rossz volt az ízük, befogta az orrát, amikor itta őket. És ezt tette, amikor G3-at kapott. Befogta az orrát, és íz lett neki. Nagyszerű volt az íze. Már az első nap megitta az egész üveggel. Örülök neki, hogy nem csak egészséges vitaminok, hanem egészséges ital is létezik. A vitaminok nem annyira finomak. Már 2 éve fogyasztottam Lifepacket, amikor elkezdtem a G3-at inni, és amikor először kezdtem G3-at fogyasztani, a pontszámom 10 000-rel emelkedett. Az ősi Ázsia bölcsessége, a 4 szupergyümölcs kiemelkedően előnyös hatásai az egészségre, és a modern tudomány technológiája egyesült a G3-ban, amely csak a Pharmanex-től szerezhető be. Ez tényleg finom. Bocs, kifogytunk.